Igaz, add ide a fegyvert. Add ide a... Te gyerek, lőj már! De fejbe lövöm! Fejbe lövöm! Fejbe lövöm! Határok nincs korlátnak, tehetünk amit csak akarunk, azonnal gyere, csináljunk egy kis botrány. Geci, jönni fognak utánam, fogadj!喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリジナル VIP Many diamonds dangling Bag full of money we strike Geci. A PP-t lehet kapni meg ilyen Ott van szemben, ott van külsős szemben, ott van fegyvert. szemben. Kicsit Brum, csak brum, brum. felfordulunk, de mindegy. Én be vagyok drogoz. Fegyver van rátart a Fegyver szájára. Jaj. tartva. Szájára. Fegyver van rátartva. Hát hova pakoltattok ki? Nincs nálam semmi ember. Attól azt meg átnézzük. Hát nézz át. Jó, Állj itt félre az van útról. nálam. Gyere félre, el ne üssenek. Hát. Jó, Tedd fel a de kezedet. De miért rúgsz belém? véletlen volt ember. Tedd fel a kezed. Akit már rúgsz fejbe, aztán lőne. Nézzük az úr, megnézem, hogy van-e valami jobb is bal zsebé. Hát nincs nálam semmi. Nem tudok nála semmit. Jó van, menjél. Ugye hát nekik volt az Bocsánat, tartson, oldaluk. nézzen. Adjatok Nem. fegyvert. Kocsi a tiéd? Nem az enyém. Adjatok egy Megnézem. Ezt meg átnézzük. Halljátok? Fiú. Várj már, figyelj már végig, hogy mi hallgat már végig. Adj egy Ne várjál, gyertek most! Kilövök neked akárkit. Egy fegyver van nálam, tesó. Add ide, kilövök neked akárkit, intézek neked 5 fegyvert. Vigyetek el engem. Cső. Akkor menj. Vezet, ülj be a kocsiba, azt Akkor mit mondja. csináljunk? Sziasztok! Lakatos, Antoni vagyok, segítek Jackass. Cseleszkedett. Jaj! Hopp, lelőtt, ott pont a kurva! Hogy leste. Arra lápusz! Mire kell feliratkozni? Lakatos Family RP. Hát aztán jó. Jaj! Jaj! Jaj, a fejem. Ó, fejem. De... Menj már vissza, meg hú, szizi, Átadjam a kormányt, visszamegyek. Rablást el kell kapni. Elkúrtam a csávót. Hát kell átadjuk be nekik. Jó napot, jöttünk segíteni. Kell segítség? A fejem. Kell segítség? Ó, fejem. Pitaktív, pitak, Megyünk. pitaktív egy motor. Menj már vissza, hol mész? Erre Aha. nincs semmi. Ez nem tetszik, hogy ilyen csicskák. Hopp, szálljunk ki. Ott vannak, üsde. Menj le! Menj le. Elkapjuk, geci. Csak óvatosan. Ott van, üsde. Jaj, a Jó, fej! fejem. Jaj, a Elütött kemény vagy. Üsdák! Álljon meg. Jaj! Jaj, Uram, le van tartóztatva fegyveres bankrablásért, túlszejtésért. Jaj, basszus, bocsánat. Ó, fejem. Hát de Már megölték a kiszállni. urat, faszom. Segítettünk, hogy már Kiütöttek. megint lejöjjön. Ők ütötték el. Nem tudom, a másik vezetett. Nem is Komolyan mondom, Geci. Legyen Úgy felvétel, kaptuk fiúk, legyen Úgy felvétel. kaptuk meg a városba. Fejvel láttak, aztán Felvétel. Felvétel. Van felvétel, gyerekek? Jó napot, bemutatkoznék. Van? Jó, várjál. Arra, hogy... Az hogy? TS-nek az új alosztálya vagy Á, azt a ja, értem. homoszexuális Kiszállt a alosztály. rendőr úr az autóból.
Mindig ők belenézek úrnak jobb és bal zsebébe. Akkor akinek van az írjon. Akinek van az írjon. Akinek van felvétel az intézze. Uram, Hát, jaj, hoppá. Képzelj Igen? el, van a kórház felett a public, tudja? Igen? Na ott kiszállt a rendőr, és ránk hagyta az autót. És csak úgy Hiába nem vihetik el, tehát hogy az itt fejlesztés. Hát nem, elvittük odaadta nekünk, azt mondta, hogy igen, menjünk mi vele. benne ültünk, és elment, nem volt semmi, hogy nem védjük el, meg semmi se, elment, azt ennyi volt. Azt ránk hagyta az Oké. autót. Pillanat. Akkor mehetünk tovább. Na, srácok, lányok, kinek van felvétel az egészről? Akkor mehetünk tovább, na. Na, menjünk tovább. Mehetünk. Speedrunom. Szereltessük már maga szerelőtelepnél. Mindenki, menjünk a nightclub. Megy oda. Fasz, meghalt. Jó van, uram, jó van. Nightclub. Kutya, geci. Jó, mennyi? Jaj! Ajjaj. Megadom magam. Szembe. Menj. Fegyver van rátartva, álljál félre. Fegyver van rátartva. Menjünk. Az ott jó. Bro, ugyanazt látom, mint te. Jó napot! Előadás van, legyen szíves leülni. Tessék helyet foglalni, uram, előadás. Teljes óvszerhasználatról van szó. Üljön le. Üljön le. Ki a faszt érdekel? Üljön le. Üljön le. Na jó. Amíg szépen mondom, leül. Üljön le, kurva gyorsan. Mit csinál? Fegyverbe magára tartva. Halló, jó reggelt, nem alszunk az órán. Tik, pucsi. Gyere, ülj be melénk. Na. Ülj be melénk, és akkor az úgy tartja az út. Megkérdezlek. A PD sem. Maga tudja, hogy mi a PD legfőbb szabálya? Igen. Na mondja. Miért megy pornó minden Hogy minek a szabálya? PD-nek a legfőbb szabályai. Csináltak az ajtóval? Akkor elmondom a PD-nek a Bezárták legfőbb... az ajtót. Akkor várjátok már, elmondom a PD-nek a legfőbb szabályát, oké? Már. Na, a legfőbb szabálya az az, hogy csak úgy nem lehet egymás segbe kúrni. Csak óvatosan, tehát nem olyan szigorúan. Meg erőszakkal. Igen. Uram, magukat hívják, uram. Uram, Szép napot. magukat hívják. Ott egy PD? Csak maradnám, hogy köszönöm. Szóval ők mit csinálnak? Kolbássütögetünk. Illegális dolgokat csinálnak. Dehogy is, kolbászt sütünk. A sapkámat leváltottam. De megint elkezdett szakadni az eső. Ó, kész is. És a tűznek ennyi volt. Hát az jó, a vízben, mert tudtam, hogy úgyis mindent tesz. Oks, hello. Mindjárt jövök. Oks. Pusztulj a vízbe. Most mit szálltam. Szép napot! Jó napot, kér kolbászt? Hát, nem nagyon. Értem. De ki kell szállni a szép gépjárművel. Igazoltattam itt az urat. Hát én kiszállnak, de nem tudok. Hát ez van, és ki kéne szállni. Jó, tudsz, hogy rábaszta Piricsra a csávót. Itt vagyok. Na én szépen köszönöm, kérem feltenni az úr kezét, szeretném. Nem akarom.